Na, ez is egy rendhagyó videó lesz. Hát még ilyennel se találkoztam, mióta itt vagyok, ilyen eseménnyel. Mert kiderült ez a nagy hajórajzás, hogy miért van itt. Hát valami fesztivál van, majd mindjárt pár felvételt próbálok erről bemutatni. Most a városnak a fényeit mutatom, az előbb volt némi tűzijáték a Halloweenre, illetve már a Hold, a Guy Fawkes, itt a kivilágított hajók. Majd megpróbálok valahogy itt elhadni, mert ezek nem veszik tudomásul, hogy itt gyalogforgalom van, de majd azért én tudtukra fogom adni. Szóval itt vannak a kivilágított hajók, elég hosszúak, jövés-menés, ugye azt hiszik, hogy itt csak ők vannak a világon. Elég szépen megoldották a hajóknak, körülbelül 12 méter hosszú egy-egy hajó, meg most az élő zene vagy nem tudom, de van, nem felvételről megy. Szóval itt vannak ezek a hajócsodák, és még itt a part további, távolabbi részén is. Tehát körülbelül most 6 hajó mellett jöttem el, itt még van további 4. Nem tudom, hogy távolabb vannak-e most. Igen, nem is 4 van itt, vagy újabb 6 darab. Hát most erre a hétvégére gondolom kibérelték itt a hajókat, és felszerelték ilyen kivilágításra. Ez valószínűleg, tehát mert most ugye a Halloween ünnepen már túl vagyunk, itt van egy helyi sajátos eseménynek a évfordulós megemlékezés, ugye amikor az angol parlamentet fel akarták robbantani. Guy Fawkes nevezetű úriember, ki állítólag skót volt, vagy skót származású, és ugye ezt megünneplik ennek az évfordulóját minden évben, és akkor megy a tűzijáték, megy mindenfele, meg itt ez a kivilágított fény. Mindenütt. Ja, és ott a Hold. Na, hát röviden ennyi. Ez az esemény.